Sziasztok, kellemes péntek estét mindenkinek. Szia, törpe! Jötték CLERIC-et nézni? Na ugye már ezt a streamet igazából már kétszer eltolták, mert múlt hét pénteken lett volna ugye eredetileg, mert akkor volt az utolsó péntekje novembernek. De ugye múlt héten háladás volt Amerikában, szóval nyilván nem dolgoztak, tehát nyilván nem csináltak a streamet sem. Aztán eltolták most szerdára, de szerdán azt mondta, illetve nem, lehet, hogy korábban, kedden mondták, hogy mikor, vagy hétfőn, mindegy, hogy nem lesz szerdán sem, mert valami érdekessel készülnek, és szeretnének rajta egy kicsit még csiszolgatni, úgyhogy most pénteken, tehát már december elején tartjuk így a novemberi hivatalos streamet. Unatkozol? Hát ilyet! Hát hogy lehet unatkozni? Hát annyi tennivaló van, és olyan kevés az idő. Na hát. Akkor maradjál, nézd, mert valami nagyot fognak mutatni, vagy valami érdekeset. Úgyhogy meglátjuk, hogy mi lesz. Az elvileg a CLERIC lesz, bár szerintem te nem vagy az a hillelős típus, szóval mennyire. De minden esetre jó lesz. És ugye tegnap előtt kijött egy kis ilyen teaser kép, amin egy ilyen páncélos figura van egy buzogánya a kezében, tehát nagyon-nagyon jó eséllyel valami CLERIC cucc lesz a dolog. És ezt nem tudom, hogy miért nem raktam még fel nagyba. De majd most? Oho! Úgyhogy, igen. Úgyhogy elvileg CLERIC showcase-re lehet számítani, de nagyjából valószínűleg úgy, mint a Rangernél volt, de aztán lehet, hogy nem. Szóval én mondhatok itt bármit, hanem az lesz a végén. De igazából jó esélye van ennek. Aztán majd mindjárt meglátjuk, körülbelül 3 perc múlva. Gondolom lesz valami videó is, valószínűleg elég hosszú, mint múltkor a Rangernél jó esetben. Úgyhogy érdekes lesz. Aki esetleg csodálkozna, ez az a kis slideshow, amiben beszeretném jutatni az asszasszinos rajzot, ami még mindig nincs kész nyilván, még a fele sincs meg, de azért már haladok a feléhez. A harmada már megvan, úgyhogy azért halad. Aztán talán kiválszik, és akkor berakják ide. Régebben ugye benne volt a verseny, de azt kiszedték, már most ilyen frissítették, és a nagyon régieket kiszedték, de jó sokáig benne volt, több évig gyakorlatilag benne volt, szóval teljesen pozitív. Büszke vagyok magamra. Na mindegy. Szóval igyekszünk majd ide bejuttatni a rajzot is, hogyha kész lesz, hát meglátjuk, ha jó lesz, akkor remélhetőleg beteszik, ha nem lesz jó, akkor meg úgyse küldöm be, szóval na mindegy. Ugye mivel dupla csúszás is volt már, tényleg mindenki így hype-olja ezt a streamet, hogy mi lesz most, meg ugye az utolsó előtti stream idén, már csak egy lesz, ami nyilván nem december végén lesz, hanem nagyjából 16-a körül szerintem, mert utána ugye ők elmennek karácsonyi szünetre, és csak januárban jönnek vissza, tehát aki esetleg abban reménykedik, hogy Alpha 2-be jönt, és ez meg év végén Alpha 2 biztos nem lesz, szóval szerintem ezt el is lehet felejteni. Nem dolgoznak ugyanis az év végén, az utolsó másfél-két hétben, szóval biztos, hogy nem lesz Alpha 2 az év végén. Spot test sem lesz, mert arra sem fognak dolgozni, szóval semmi ilyesmire nem lehet számítani. A legmaximumabb dolog, ezt most jól megmondtam, amire esetleg nagyon-nagyon halvány, de ilyen nagyon minimális fél százaléknyi esély van, hogy kiadják a karakterkárát, hogy neztek szórakozzatok vele karácsonyra, vagy karácsonykor, aztán ha hibás, akkor ne visítsatok, mert úgyse leszünk itt, de még azt se hiszem, szóval nem hiszem, hogy az is olyan állapotban van, hogy így tehát annak nincs értelme, hogy félig kiadják, mert ha csinálsz egy karaktert a nem fullos lehetőségekkel, akkor minek csinálnád meg, érted? Szóval nem hiszem, hogy az is akár meg lesz. Ennek talán van még egy ilyen fél-negyed százaléknyi esélye, de igazából nem számítok ilyesmire sem. Meglátjuk. Most a CLERIC lesz elvileg, aztán, hogy az utolsó éves streamben mi lesz, az majd kiderül december közepe felé nagyjából. Még egy fél perc, aztán meglátjuk, hogy mit hoztak össze. Meg kéne szereznem ezt a háttérképet ezzel a két lovaggal itt valahogyan, így a slideshow nélkül, mert tök jól néz ki. Ugye az mind a kettő volt, skin volt valamelyik hónapban. Úgyhogy tök jól néznek ki így animálva. Jó kis lenne. Képernyő. Kép.
Csupi-csupi. 6, 5, 4, 3. Ja, szóló! Engem biztató hallgatni, mert hogy nem, hát te sem hiszed, hogy Alpha 2 elindul idén, hát az kizárt dolog, tehát na. Értem én, hogy hype, meg én is full hype vagyok, meg kópium, meg minden, de hát na. Azért legyünk már realisztikusak, érted? Adok rá hangot, aztán mondjátok meg, légy, hogy jó. Tök jó dolgok lesznek még idén, de hát Alpha 2 nem lesz. CLERIC update, tessék, ott van. Hát hello! CLERIC az lesz, na, pozitív, teljesen. CLERIC az egy fontos elem, nagyon. Nem túl hangosak hallani engem? Minden oké. Vagy még vegyek le belőlük egy kicsit. De hogy nem, hát én kiemelem csak a realitásokat hangsúlyozom, meg kiemelem, ami pozitív. CLERIC update az mekkora hatalmas lépés már. Tök jó volt a CLERIC az Alpha 1-ben, szóval. Tessék, felvették tegnap a videót, amit most le fognak adni. Több mint 40 perc, azt a rohadt. Ez több lesz, mint a Ranger volt. Igazán volt. Tegnap kiadták ugye azt a téli képet, és ott ilyen éjszakai kép volt, és most mondta, hogy az éjszakai égés lesz, úgyhogy nyertem, rákérdeztem, hogy ez csak nem a hint az éjszakai égre, és de, így legyen lotöltösöm. Így legyen lotöltösöm. Hát az Alpha 1-ben is a buzogány volt a CLERIC-nek a fő fegyvere igazából, meg az Apocalypse-ben is. Azzal tök jókat lehetett szórakozni. Ó, csillagképek is lesznek. Meg a szokásos, ugye, karakterált update, amit megszoktunk, az is jó lesz valószínűleg, a studio update, meg a kérdések. De látod, idén nem lett meg a... Sőt, gondolod, hogy évvégére berakják utolsó ízének a stúdiótúrt esetleg? Régen beszéltek róla. Majd meglátjuk. Na, még egy csomó pozitív dolog lehet az utolsó 2 streamben. Sőt lesz. Kiemelt YouTube komment ebben a hónapban. Lesz-e olyan lehetőség az Open World PvP-ben, ami megakadályozza, hogy ártatlanokat megtámadjanak, ami ilyen bekapcsolós verzió, és megakadályozza azt, hogy véletlenül megtámadjunk egy nem corrupted playert. Azért, mert hogy ugye a gankerek azok gyakran nagyon jók abban, hogy véletlenül megtámad őket. Nem, most abban a kis szobájában van, vagy az irodája, az is lehet. Néha ott szokott lenni. Ez mondjuk egy jó kérdés. Ugye sokszor azzal szórakoznak, hogy véletlenül megtámad őket, és akkor te vagy a rossz fiú. The open world flagging PvP system requires what we call force function in order to initiate an attack against another player. And by default, that's even against players who are already flagged, though not against players who are corrupt. And there in the settings, you will have options by which you can lesznek olyan beállítások, you can persist that force function if you wish. Amiben van egy ilyen force function lehetőség, és be lehet állítani úgy az AOE-kat, hogyha elnyomsz egy AOE-t, és vannak ott PvP-s játékosok, azok hassanak rájuk, de alapvetően alapból nem hat rá, hogyha te nem vagy PvP-re flaggelve. Tehát igazából, ja. Tehát az nem működik, berohan a te AOE-dba alapesetben, és akkor te is leszel, mert alapesetben ki van kapcsolva az, hogy játékosokra hasson az AOE. Ja, igen, ez jó, igen. Ugye sokan azzal triggerelik az ilyen genkelést, hogy befutnak az AOE-ba, és akkor megtámadtál, és akkor csak védekeztem alapon. De hát így nem lesz. Nyilván be lehet kapcsolni, hogy hasson rájuk, de alapesetben ez ki lesz kapcsolva az AOE-knál.
Ne, lefagytok? Vagy csak megakadt? We want to thank first and foremost everybody who joined us for Extra Life. Our community raised over 77. Kérem csak, hogy beszélnek, kik lettek a nyertes csapatok. Egyet tudok, a Jalon-féle társaság. Megköszönjük minden résztvevőnek. Rakás pénzt gyűjtöttek össze. Kérem csak beszélnek arról, hogy kik voltak a nyertesek. Én rohadtul nem láttam semmit róla, de lehet, hogy csak elkerült a figyelmem. Ami mondjuk érdekes. The feel goods are great, but honestly, if you think about the practicality of what that dollar value means, and the fact that as a community, we were capable of achieving this accomplishment, now bringing our grand total of Extra Life involvement over the past several years to nearly $250,000. Összesen az eddigi Extra Life-os években, amikor részt vettek, majdnem $250 millió gyűjtöttek össze, gyűjtöttünk össze. Az rengeteg, mondjuk. Tehát mondjuk, mit tudom én, 4-5 év alatt, vagy 3-4 év alatt, majdnem $4 millió, az rengeteg. And the fact that you guys showed up and as a community we were able to ez is lehet. Ez is lehet. Tehát gondolom, a győztesek amúgy is elmondják a community-üknek, hogy nyertek, nem? A Jalontól is onnan tudtam meg, hogy ő nyert, hogy mondta a streamje. Mindegy, nem nyertünk sajnos. Ez van. Szomorú voltam egyébként, vagyok, de hát egész jó esély volt rá, hogy matematikailag, de hát nem jött össze. Na mindegy. Yeah, I can do a little round of applause. Lesznek még lehetőségek. Of course I got the sound effects. But we also want to mention that as a teaching hospital, Rady Children's Hospital not only helps children every single day, but they also train future generations of doctors and nurses. So we're super proud of our community. Ugye ezekben a kórházakban nem csak gyerekeket gyógyítanak, hanem orvosokat meg nővéreket is képeznek, szóval... Ja, $247,000 körül van az összesített évek során elért eredményük, amit összegyűjtöttek, szóval az rengeteg, szó szerint, szóval most nem számolom, hogy az hány forint, de sok. Akadozik a stream. Ugye ez a novemberi skin csomag, amiről beszéltünk, megnézhető a YouTube-on is, a videó meg még itt van fönn a Twitch-en is. Majd 14-én fog váltani. Hát ez ilyen orkos téma. Nálunk a klámban egy csomó megvettük a köpenyt, és akkor lesz ilyen cloak squad. Lopakodunk majd a mocsárban. De a mount sem rossz, szóval ha valaki meg orkot tervez, és mondjuk megvan neki a korábbi mocsári ork csomag, akkor az egy tök jó kiegészítő vagy párja. Akár. CLERIC update, na. Éjszaka-nappal, tehát CLERIC, éjszaka-nappal változás, csillagképek, éjszakai jégbolt. Nagyjából ezek lesznek a videó témái, hogy yeah! Ugye már beszéltük múltkor, hogy még nem láttunk éjszaka-nappal változást, hát majd most. Yes. Nyilván megint elmondja, hogy ez megint work in progress, tehát semmi sem végleges, minden változni fog még. Az a céljuk ennek a megmutatásával jelenleg, hogy megmutassák, hogy milyen irányban haladnak, és elmondhassuk a véleményünket. És esetleg, ha valamit nagyon utál mindenki, vagy valamit nagyon imád mindenki, akkor azt úgy erősítsék, vagy gyengítsék. És így vezeti őket a további irányban egy kicsit, nyilván nem teljesen, de hatással van arra, hogy hogyan döntenek. Úgy gondolom, ezt mindig elmondja, és mindig vannak elnézést, de idióták, akik ez így nem jó, meg de szar lesz.
Nem, ilyen mondja, 5000-szer nem fogják fel, úgyhogy van, aki nem fogja felszólni. Mindegy. Kötelező elmondani. Hát XMix, CLERIC update, meg éjszaka nappal, meg csillagképek, meg éjszakai égbolt, sarki fénnyel, meg minden. Yeah! Te szeretsz healelni, te nem healer típus vagy, ugye? Hogy? Szoktál healelni? Support az szoktál lenni, ezt tudom. You're going to see and learn a little bit about undead and how certain types of energy and elemental components will influence the ability to do damage to different species types. You're going to see some of the advanced AI. Kapunk arról is infót, hogy különböző sebzéstípusok hogyan hatnak különböző lényekre. Most egy ilyen fenyőerdőben leszünk, ami ugye magasabban van, mint az eddig ilyen folyóvidék. Csillagképek úgy, de még nem láttunk éjszakai égboltot. Ez 40 perces videó lesz, szóval kb. 9-ig el fog tartani. Na nézzük! Hát akkor ez neked tökéletes lesz. Na kíváncsi vagyok, mi a véleményed majd. Meglátjuk. Én nem szoktam nagyon healelni, csak így sokadik alként maximum. De meglátjuk, hogy mit mondasz rá, ha ilyen healer profi vagy. Igazából akkor ez... Bent te leszel kompetensebb. Apa 2 éjszaka nappal, és egyéb égi dolgok. Fehér szarvasok. Egy kicsit túl van világítva. Igen, hát ezért lehet látni. Ez olyan, mint a Rangernél, ott is használatban derül, hogy milyen érzés, de azért lehetett látni, hogy nem rossz. Fenyőerdő. Keenan, how you doing, buddy? Good. How are you? I'm doing good. Nekem azt tetszett az alfa egyben, hogy nem volt az, hogy 0 DPS healer, hanem azért életben is bírt maradni, szóval... De hát meglátjuk, hogy most mi lesz. Ott vannak skillek, várjál. Azok mik? Nem tudom. Mindig reflexből rávinném, hogy megnézem a nevét, de hát nyilván hiába viszem rá. Igen, ezt még nem láttuk, olyan fenyőerdő terület. This kind of looks a little bit like the alpine forest, but actually this is a part of the Riverlands. Ez is a Riverlandsnek a része. Up near the alpine forest area. So you're közelebb van az északi részhez, de még ez is a river, vagy a folyóvidéken van, ugye, ami a fő területe lesz az Alpha 2-nek. Keletre lehet látni a Kélároknak, meg a Vélónoknak a kezdő területét az Alpha 2-ben, az nagyjából amerre most néz, az nagyjából arra lesz. És most azért jöttek ide föl, mert ugye meg akarják mutatni az éjszaka-nappal ciklust, éjszaka-nappal ciklust, meg az éjszakai égboltot, meg a csillagképeket, meg hasonlókat. Yeah! Nagyon kíváncsi leszek. Már gondolom fel lesz gyorsítva ez is. Van egy rangerjük. Mondom, a zöld ikonos ranger, nem? Azt mondja, sok kommentet kapott a Ranger játékára. Nem túl jó Ranger. Ja, hát nyilván mágussal szokott játszani általában, ha jól tudom. Csak most aki a Rangerre játszik, az mindig Rangerre játszik, szóval elvileg ő profibb lesz. Itt van, pistol healing. The actual tank. That's right. We haven't shown off the tank yet, so the fighter's going to be our tank today, which I think is fine. Ez mondjuk jó, jól hangzik. Hát kíváncsiak, mint mondasz rá tényleg majd. What do you say? Let's go. Let's do it. Let's do this. So, what do we have? Oké, ez a kis izé. Today with the cleric trad, we're going to be looking a little bit at the cleric. De ez most női páncél? Ez egy női karakter? Ez egy női páncél, nem? De, ez egy női karakter, jó? Hopp, egy kicsit klippel még a köpenye, kicsit nagyon. Ezt meg ki akarják iktatni. Fú, de szar a, izé, nálam szar a minőség. Hú, ezt majd 4K-ban meg kell nézni, mert a stream megint lebutítja nagyon a minőségét a videónak.
Mi a legjobb eleme a CLERIC játékmenetnek? Nem tudja. For me, it's making sure it's being able to ensure that the party wins. Neki az a fő elem, hogy biztosítsa, hogy nyertes lesz a csapat, vagy nyerőre áll a csapat. Lehet. Igen, ott a melvértje, úgy azt néztem, hogy ez nem pasi. Na most. Most ő lesz a CLERIC? Ő lesz a CLERIC. Vagy nem? Ja, oké, kivág egy fát. Ja, azt nem. Hú, nagyon vacak most a videó minősége nálam. A streamen, mármint a stream az Full HD, csak azt a nikás videót, ezt nagyon szarul adja át a Twitch. Most az izével, azt hittem, hogy izével vágja ki a fát. Bum. Yeah, probably. It's like following your party's hit point bars. Ez egy veg nő? Olyan furák a lábai, nem? Ez nem elf, szerintem. Ez valami veg-féle karakter lehet, szerintem a páncél alatt. Rövidek a lábai. Olyan pici. Szerintem ez egy veg. Vagy pedig egy pályrájár, de akkor sírok, mert az nem ilyen pici. Na mindegy. Híva, vannak lábnyomok? Híva, vannak lábnyomok, oda néz. Ó, ott vannak a skillek. Hát ezek totál más ikonok, mint voltak az Alpha 1-ben. Azt mondja, szeret, na, pont ő is azt a stílust kedveli, aki most beszél, mint amit te, hogy ha reaktív a healing. Igen, ez nem a buzogány, a képe... Na, ott a buzogány, tessék. Buzogány pajzs. Nagyon, mondom, ez egy veg. Lila, azt hiszem, ez egy veg. Na hát, akkor megismerem a... Milyen faj? Páncélon keresztül, hát szuper. Ez egy veg-nő. Szóval ő is a reaktív healing stílust szereti. Mint te. Az tök jó. Skinwalker farkas. Ez is volt egy mount, nem? Igen, nyilván. Szép lila szemei van. Jó az a páncél egyébként. Bár én nem vettem meg. Azt hiszem pirosban volt a skinnel. Ott a ranger, yes. Aha, van egy harcos, amit először mutattak, ugye? Van a healer. Oké, ez valami DPS skill volt szerintem. Azaz. Jó kis AOE DPS. Mondom, az Alpha 1-ben tök jó volt a healer. Oda néz megint az izélövés a healer-nek. Nagyon, hogy hívják, látványos lesz a ranger is, meg a healer is, meg minden. Levesz egy kis hangot. Hogy azt én is leszoktam venni. De sebzett is. Általában úgy voltak a skillek, ha jól emlékszem, hogy volt DPS elemük is, meg healeltek is, ha AOE volt. Meg ugye voltak a... Nem láttam izét, mondjuk sebzés számokat, de... Megpróbálom megnézni a skillnek a nevét. Nem tudom, hogy hol néz. De ezek teljesen más ikonok, mint voltak az Alpha 1-ben, szóval egyáltalán nem tudom megmondani, hogy melyik micsoda akar lenni. Meg amúgy sem nagyon emlékszem a CLERIC-nek a skill neveire. Ez megint ugyanaz lesz. A 3-as skillt nagyon szereti. Na most láttam vizéket, de az a buzogány volt. Ilyen megfigyel... most felgyorsítja az időt.
ha felmennek oda, akkor majd felgyorsítja az idő. Ez úgy néz ki, mint egy temető. Ilyen a köd. Nagyon szétesős a videónak a képe. Zombik? Jó. És az mondjuk érdekes lesz, mondjuk például a cleric damage az jobban hat a zombikra, mint egy sima, például, mert hogy a holy damage, vagy mit tudom én. Akár. 200 heal magára, az volt a selfie, az egyes a selfie? Vagy hát a kijelölt. Aha. Ez volt a group heal, de sebzés őket. Túl komplikált lenne, azt mondom? Jó, a buzogány az nyilván sebez. Az előbb, amit elnyomott magára, az valószínűleg nem csak selfie szerintem, hanem ilyen, akire rányomod, azt healeli valószínűleg. Az volt az egyes skill. A 3-as az a nagy AOE-kör. 2-es az mindjárt. Az volt a chain. A 2-es az valami chain skill. Elvileg. Ha jól láttam. És a 4-es az vajon mi? Casting progress, megint nem láttam. Rakott valami buffot magára. Hogyha egy ellenfél a célpont. Mik azok a conviction-ok? Ez egy erőforrása a clericnek, a conviction. Vagy használd arra, hogy egy... Ha tehát eldöntötted, hogy az ellenfelet támadod, vagy a szövetségest healed vele, és ha gyűjtögeted, akkor később nagyobb healekre leszel képes ezzel a conviction-nel, ez valami egyedi klassz erőforrás lesz. Mana? Manát mondanék, ha nem lenne mindenkinek manája, de valami ilyesmi. Extra mana, vagy nem tudom. Ott a felhő. Ó, több hold is lesz. Stackelhető. Igen. Lehet, hogy olyasmi. Az éjszaka és nappal. Néhány órába telik a váltás. És nyilván most fel lesz gyorsítva. És majd megpróbálunk beazonosítani néhány csillagképet is. Mert hogy a csillagképeknek nagyon sok jelentősége lesz a történetben is, meg különböző relikeknél is, a nódoknak, meg különböző tárgyak hozzáférhetőségében. Yeah! Igen, ugye a vekek a csillagokat imádják, meg tanulmányozzák, szóval a vekeknek különösen fontosak lesznek a csillagképek, de úgy mindenkinek egyébként, mert egy csomó jelentőségük lesz. De jó! Oké, most felgyorsította, lemegy a nap. Kicsit olyan, mint egy időgép, ja. Oké, egy hold. Több hold van, azt mondta. Két hold, az szét van törve. Ott 3 hold, jó. De jó lesz ki. Oké, minimum 3 hold lesz. És akkor nézzük a csillagképeket. Igen, megváltoznak a hangok is, ugye ilyen. Itt csak meg valami madár volt, vagy mi. De mondjuk nincs túl sötét. Tehát ugye lesz valami sötétségérzés, de nem lesz túl sötét. Valamelyik játékban sokkal sötétebb volt ennél, azért ez nem nagyon sötét. Jó, hát mondjuk 3 hold mellett, na mindegy. No, csillagképek. Próbálnak beazonosítani egyet. Hát ezt most fogalmas így, hogy hívják.
Dawnbreaker hajnaltörő. Hajnaltörő nevű csillagképet keresik. Hát mondjuk, nem nagyon, ott van egy csillagkép, de az nem tudom, hogy az volt. Hát, hogy eltakarja ez a felhő, vagy csillagkép. Vagy tejút, vagy galaxis kép, vagy akármi. Hogy eltakarja a hold. Nem találják. Ott van a hold fölött egy pár csillagkép, de nem tudom, hogy az. Tekerd még egy kicsit előre az időt, hogy lemenjenek a holdan. Nem találja. Ott van. Ó, megmutatta neki. Ó, oda néz, egy ilyen hogy hívják, az a Griff Magoly oroszlán mount. Egy kicsit világosan, szerintem is lehetne egy kicsit sötétebb. Azért ez oké, hogy látszik, hogy éjjel van, de azért egyáltalán nincs sötét, szerintem. Szóval... De mondom, fogjuk rá arra, hogy van 3 hold. Vagy nem tudom. Na, ott volt az a csillagkép. Ja, bejebb mennek a temetőbe. Ez egy csoportos áldás lesz. Ez ott 4 skill. Aha, tehát most mindenki kapott egy buffot, jó. Tehát az csak egy buff skill, a 4-es. Az a kék. Oké. Tehát az 1-es volt a solo heal, a 3-as az ilyen AOE heal megsebzés is, a 4-es az ilyen buff, a 2-es az meg valami chain valami, csak még nem teljesen láttam, hogy mi volt ez. Jönnek a zombik. Meg a farkasok. Most elnyomta a 2-es, én nem. Nem nyomta. Nyomtál a 2-es, csak valamit elnyomott, ami CD-re rakta, és hát beszűkítette. Ez megint a 3-as volt. Jönnek a zombik szeretik a heal-et, úgy látszik. Vagy pedig a heal-en nagyobb a DPS-e, mint a fighternek, ami mondjuk érdekes, de hát ja, előfordul. Heal aggro, igen. Jó, hát gondolom, az a fighter az nem tanks, tehát nyilván nincsenek olyan skilljei, amivel magán tartja nagyon az aggrót. Az nem tank, hanem fighter. Mi volt az active blocking-gal? Van active blocking? Ezt sokan várták, hogy a pajzsra legyen active blocking, ezt szeretni fogják, mint ugye a izében is volt az Apocalypse-ben. Hogy nem csak ilyen passzívan tartja azt a pajzsot, hanem aktívan lehet vele blokkolni, az tök jó lesz. Ezt sokan szeretni fogják. Bár valószínűleg 2 pajzsos harcmodor nem lesz, hogy pam-pam püfölt 2 pajzs. De ezt Kránban tőlünk többen mondtak, hogy majd 2 pajzsal harcolok. Hát nem valószínű, de aktív blocking az lesz, úgy látszik. Egy kapásból a healerre megy rá. Aha, ez az aktív blocking, jó, oké. Nagyon jó. És mennyit véd egyébként? Ja, hogy alapvetően ez staminába kerül. De még nem döntötték el teljesen, hogy pontosan hogyan működjön. Valami öltűzés mondjuk télkapadnak. Hát ugye ezek csak ilyen, tehát ugye ezek csak ilyen példaszkillek, mint a Rangernél. Ez volt az a solo heal-je. Vagy nem? De. Ez volt a buff. Vagy nem? De az volt. Na most dobja a 2-est. Mi volt a 2-es? Azzal csinál ilyen conviction magára. És akkor most mi lesz? Most nagyobbat tud healelni? Ez volt az a chain, láttad? Cleansing Wave, az a neve a 2-esnek. Azt gondolom leszed ilyen debuffot, vagy ilyesmi, meg heal is valószínűleg. Chain Heal, igen, de csak akkor ugrott át a másik játékosra, amikor volt ilyen conviction-ja, amit az előbb mondtunk. Tehát anélkül nem. Anélkül csak egyre hatott. Tehát akkor lesz belőle chain, hogyha ilyen conviction-nel nyomod el. Érdekes. Jól nézett ki. És akkor kaptak valami buffot is szerintem rá. Meg leszette róluk valószínűleg a debuffot, vagy ilyesmi. Elméletileg, mert az volt a neve, hogy... Mit mond, az előbb mondtam a nevét, csak elvejtettem. Mindegy. Elképzelhető simán.
Simán elképzelhető. Megint conviction csinál magának. Itt van szám rajta, én nem látok rajta, de van szám rajta, várjál. Jó, és akkor most megint elnyomja izét, a chain heal-t. Vagy nem? Nem, eldöntheti, hogy izére használja támadásra, vagy hírre. És hogy támadásra használja, akkor ugye többet... Tehát általánosan elmondható, hogy minél több ilyen convictionja van, annál erősebbek a képességei. Ez tök buli. Tehát akár támad, akár heal, minél több convictionja van, annál erősebb a cucc. Jó, az jó hangzik. Megint rámegy minden. Tehát nagyon imádják a izét. Itt majd somó dolga lesz a tanknak, hogyha lesz tank a csapatban. Meg kapásból rámegy minden a healerre. Magas textszámmal TS-eket. Ha biztos lesz valami limit. De látsz, ott mintha lenne egy szám a sarkában a kis izének. De nem vagyok benne biztos, mert pici az ikon. Hogy hány stack. Conviction. Érdekes, érdekes. Ugye lesznek különböző sebzéstípusok, és bizonyos sebzéstípusok erősebbek, vagy gyengébbek az egyes különböző mob típusok ellen. Hát ott mégis belemennek ebbe. De én szeretem ezt egyébként. Azt utálom, amikor egy jégszőnyre nem hat erősebben a tűz, mert nem. Semmi értelme. Tehát majd azt is tudni kell, hogy melyik mobra mi hat jobban. Vagy hát jó lesz tudni. És tudja, hogy akkor lesz olyan mob, amire mondjuk ez a holy damage, amit a CLERIC-től esetleg az jobban hat, például ilyen undeadeknek hasonlók, szerintem. De miért használ ilyen közelről a kamerát? Na most már jobb. Nem szeretem ilyen közel. Ja, itt egy csomó izé van mob. Mondjuk ez a terület egyáltalán nem hasonlít az alfa 1-es területekre. Tök buli. Figyeld, visszapumpoltak mögöttük. Azt mondjuk most a fighterre ment, nem a healerre. Ó, itt ez a fighter skill. Hát, aki nem szereti a chili-willy skilleket, azoknak le kell venni majd az effektek ilyen vizuális hatásait, mert azért lesz itt világításból. De jól néz ki szerintem, ez nem túl gyomott, de azért biztos, hogy lesz, akit ez a szint is zavar. Nekem tetszik, nekem ez még belefér simán. Szépek, meg nem túl toltak szerintem. Ó, mennyi van ott? Na most kapott rájuk egy izét. Na most akkor mindenki ráment. Nem neki kéne húznia, na mindegy. Oda néz, jönnek a zombik is. Oké, össze vannak kötve a farkasokkal, nagyon jó. Jó, hát ez egyértelmű, hogy hogy csapatos terület. Ó, stanolta őket. Oda néz, látod a chain-t? Tehát összedolgozott a Rangerrel, Ranger elnyomott valamit, és arra, hogyha ő rányomta azt az AOE cuccot, akkor azt tanulta az enemiket. Wow! Szóval össze tudnak dolgozni ezek szerint a csapatagok, és akkor különböző plusz hatásokat lehet elérni, bár ezt mondjuk mondták szerintem már régen. Elmentál a kellene mágusok lesznek erősek, a dőni extra szószokat. Lehet. Bár nem tudom, hogy ezt pontosan hogyan határozzák meg. Meglátjuk, de simán lehet. Ja, hogy megy utána a zombi? Az előbb volt egy körsebzés abból a chain cuccból. Most megint stanolta őket. És hát majdnem, csak nem jut össze. Különböző effekteket tud minden klassz rárakni az ellenfelekre, és ugye összedolgoznak ezek az effektek, tehát hogyha
ahogy mondtam az előbb, a Ranger rátette azt a staggered effektet, ami nem tudom mit csinál, mindegy, és erre rányomta a healer azt az AOE healt, akkor stanolta a zombikat. Ez tök jó. Azt hiszem a GV2-ben van ilyen talán? Így ezt nem biztos, hogy az Arcade-ben volt, nem is tudom. De akkor lesz ezek a egyes fajokat, nem, akkor viszont nem lesz ilyen. Szerintem nem fajokra lesz kihegyezve ez, hanem klasszokra. Inkább. Tehát az, hogy az elementál mágus az mondjuk elementálok ellen hatékonyabb, mert éppen ellenkező elementet használ, vagy elemet, az benne van, de az, hogy a különböző fajokra szerintem az nem. Fajoknak más cuccaik lesznek szerintem. Tehát annak semmi értelmét nem látom, hogy így, aki szereti az ilyen meta szarokat, hogy metában le legyen korlátozva, hogy mondjuk ha te tankot akarsz, akkor csak dűnír legyél, mert az a legjobb. Az szerintem biztos, hogy nem lesz. Meg hasonló dolgok. Nem lenne értelme. Vagy hát eléggé öntökölnövés lenne szerintem. De úgy látszik a klasszoknál lesznek ilyenek, hogy... Majd ahogy lehet, hogy a fegyvertől függ, a fegyverre is simán elrakhatják ezeket, szóval... Na mindegy, meglátjuk. Ezek magasabb szintűek, vagy mi? Hát az ott meglépett. Zombik healelik magukat. Jó, oké. Vagyis hát nem healelik magukat, hanem jó a regenerációjuk. Ott is mennyi minden van. Kolár zombi. Nem, ott az egy kolár. Hoppá. Ja, most pihen a Ranger, vagy mit csinál? Mindenki leül, mindenki pihen. Ha. Tök jól néz ki. Hát szerintem nem tűnik olyan passzív healnek, nem? Szerintem azért eléggé aktivizálja magát ez a karakter, nem? Vagy mit szólsz hozzá eddig? Ja, lehet használni egy tábortüzet, meg ilyen hálózsákokat esetleg. Talán, de nem biztos. Ja, jó a köd. Jól néz ki a köd, ahogy így. Meg az esőnek a hangja is jó. Világít. Azt mondja, ezek a lámpaoszlopok bent vannak a játékban 2017 óta. Inkább support, nem harcos pop. Aha. Hát ugye a fegyvert bármilyet használhat bárki, tehát lehet, hogy attól is fog. Na most komolyan befut. Oké. Na most aztán meglepi. Azt mondja, most meg fogsz halni. Befutott a fighter. Na még egy izés jött. Miért van itt ilyen sok? Nappal support. Lehet. Hát ez itt eléggé szívós helyzet. Oké. Na most aztán heal-elhet ezerre. De egy 50-eket heal, most 200 volt, az solo heal az 200. Az AO heal az ilyen 50-eket stackkel. Ha jól láttam. Hát akkor elintézték. Holi robbanás még jól, simán lehet, hogy lesz olyan. Ugye ez csak 4 skill. Gyakorlatilag. Egy bizonyos csillagképet keresnek. A vekek nagy tudósai a nagy szandálnak hívják, vagyis a papucs magyarul, de hát mindegy szandál legyen szandál, mert mindenki szandálnak mondja. Healing overtime nem volt. Várjál, az előbb az a buff az nem healelt őket? Lehet, hogy nem. A 4-es, az nem healel is? Nem tudom. Az vagy egy picikés nem látszik. Meg nyilván, ott megint rajtuk van a buff, látod, az nem healeli őket? Mondjuk, de healeli őket szerintem. Most megint rajtuk van a buff, látod? Szia Nat, hello. Szerintem az a buff az heal is valamennyit. De nem olyan sokat, valószínűleg.
Megint jönnek az undeadek. De tényleg most először mutatják az undeadeket így akcióban. Az biztos. These particular undead are a result, I believe, for those of you who were watching the live stream, of the wreckage of Carfin, the event that occurred there just before. Ezek a zombik, ezek kapcsolódnak Carfinhoz, ugye, aminek a lóriát is kibeszéltük, szintén látható YouTube-on. Tehát ugye ott volt egy ilyen félre sikerült varázslat, és tele lett mindenki, tehát gyakorlatilag mindenki élőholtá vált, aki ott volt, és ezek kapcsolódnak ahhoz, azt mondta az előbb. Aztán az abból jön, amikor a Ranger rányomja azt a staggering effektet, és ő meg rányomja az AOE healt, vagy DPS-t, és akkor stanolódnak a zombik. És de én nem, én csak nézem. De igen, ilyen zombikkal, meg ilyen hát nem is vérfarkasok, nem is tudom mik ezek. Ilyen homályfarkasokkal küzdenek. És akkor Holy Granny aztán, hogy nem, akkor sztánolja, hogyha a Rangernek a cucca is rajtuk van. Tehát az két klassznak az összedolgozásából megy rá. Ezt mondtam az előbb, hogy a klasszok összedolgoznak, és hogyha mindegyik rájuk tesz valamelyik státuszeffektet a mobokra, akkor a két effekt összedolgozik, és kapsz egy harmadik effektet. Nem? Mert addig nem stánolta, amíg ezért rá nem nyomta a healt. Vagy azt az AOE-t. Tehát a Ranger rájuk tett valamit, ő meg rájuk nyomta az AOE-t, és akkor stánolodtak. A kettő együtt. Előtte nem. Mindegyik ráteszi a sajátját, és a kettő együtt okozza azt, hogy stánolodtak. De nem mindegyik ráhatott egyébként, ahogy láttam, vagy csak bugos, nem tudom. Mert volt olyan, hogy két rá, hogy stun, de aztán ment tovább. Hát most például nincs rajtuk a Rangernek a cucca, nem stunolodtak, hiába nyomta rájuk az AOE-t, csak kapták a damage-et, amit alapból. Kicsit kijebb húzhatná azt a kamerát. És hol a Ranger? Jó. Megy rá az AOE. Staggered, látod? Aha. Igen, tehát nem jókor nyomta el ő az AOE-t, tehát nem kaptak stun, csak ezt a staggered effektet. Tehát időzíteni is kell, tehát jókor kell érkezni a két klassztól a cuccnak, mert különben nem azt az effektet kapod, amit esetleg akarsz, hanem egy másikat. Tehát időzítés is van. Leülnek a folyóparton. Érdekes ez a folyó, nem? Egy kicsit furán néz. Be van fagyva? Be van fagyva? Nincs befagyva. Esik az eső, de egy kicsit nem fura. Jól néz ki. Nem folyik nagyon. Minimális. Úristen, mennyi izé van ott a hídon. The Tower of Carfin actually rests upon a river, and some of the energies that were created when a Carfini mágos toronynál van egy folyó. Lamont actually did the oh god. Oh, they're shooting like. És ugye amikor a varázslónő elnyomta azt a félre sikerült varázslatot, akkor ugye a folyón elindult a varázslat, és azért vannak messzebb is zombik. Az érdekes lesz, a kicsit lesz, régióból. Hát csak nem. Azért ez nagyon durva lenne. Na, meglátjuk. Na most megint jött neki egy kis chain izé. Chain damage volt az talán, vagy heal? Mint a heal lett volna. Hú, ezek a világító izék, ezek olyan gyanúsak. Ezek ilyen varázsló zombik. But as I was saying, the Tower of Carfin event that actually trickled out through the Riverlands because of the rivers. Igen, tehát a Carfini effekt az a folyók miatt elterjedt az egész Riverlandsen, szóval zombikat másra is találunk, nem csak Carfinne. Ja. Beindult a zombi, izé, hagyta.
Igen, a felmászás az tök jó, azt már az első Unreal 5-ös videóban is tök jó volt, amikor ott mászkált fel a sziklákra, hogyha emlékszel arra, az a jéges barlang volt. Ott egy nagy izé. Nagyon sok itt a mob. Gólem! Ho-ho-ho! Jön a gólem! Hát az megindult. Stanolta a gólem. Level 15-ös 2100 HP-je van a mobnak. Na, ez most target too far, figyelj, egy kis bug. Ezek most tanultak. Ezek kaptak mindent. Hát ez sokkal jobban néz ki mondjuk, mint az Alpha 1-ben, az tuti fix. Az aktív blokk az minden fegyverrel működik, kivéve talán a range-eddel. Sokkal jobb, ugye? Hát én rohadtul játszanék. Bakke. De nézd, milyen szobor van ott. Az jó, tehát minden fegyverre lehet aktívan blokkolni, nem csak a pajzsal, kivéve talán az íjjal. Bár mondjuk annak van értelme, de... meglátjuk. De lehet, hogy még azzal is majd kiderül. Nagyon közel ez a kamera nekem. Az egy kicsit kijebb. Megint a csillagképet keresi, vagy mi? Én most konkrétan egy csillagot nem látok, de... Ja, mindjárt rájuk popol minden megint. Azt mennyi köd van itt. Mondták, hogy a híd előtt van. Na, megjöttek a izék. Ja, át akarna futni. Ott is visszajött minden. Kapcsoljátok be a God módot, azt akkor nem. Valamit keres. Ja, itt a szentély, vagy mi ez? Mit keres? Ja, egy kicsit felgyorsította magát. Valamit keres. Ja, kapott egy ilyen üzét, felgyorsította magát. Ja, ezeket legyőrzik. A zombik lemaradtak. Hát ők 14-esek nagyjából. Az a mob az 15-es volt és 2100 HP volt a gólemnek. Ezek nagyon visszajönnek. Jó, oké, hogyha ez így van, akkor itt nem nagyon lehet majd tökölni, mert visszajön minden gyorsan. Lehet, hogy bemennek kriptába, nem tudom mit keres. De valamit nagyon. Azt a templomot? Vagy az ott egy templom? Vagy mi ez? Ott valami gargoyle, vagy mi a tornyon? Vagy... jönnek a zombi. Nem tudom. Ja, a szandát keresi, vagy papucsot? Lehet, hogy a temetőben van. Ráugrott a villanyoztopra. Vagy póznál. Na, igen, ez egy meditációs hely. Jó, hát mindenki a póznákra ugrál nyilván. Szerintem a híd előtt az nem azt jelenti, hogy kinn a francba, de lehet, hogy igen. Azt mondja, addig nem lesz vége a felvételnek, amíg meg nem találják a szandált. De furcsa, hogy tényleg nagyon jól megmutatkotok. Igen. Hát azért nem tökéletes, de igen, azért elég jól. Lehet, hogy a zombik olykor vakolnak, meg téglákat raknak. Ja, hát az mondjuk nem egy nagyon lepusztult temető, az biztos. De ha ugye bejáratnál van. Hát az nem a híd előtt jó van.
Azt mondja, muszáj megmutatnom a szandát. Minek hívjuk szandálnak, vagy papucsnak? Igazából egy papucs. Lehet, hogy egyszerűbb szandálnak hívni. Úgyis mindenki tudja, miről van szó. Most már totál kijöttek itt, ennyire kint. Flip-flop, igen, az egy flip-flop, csak ugye szandálnak hívják. Megint látszik a nagyszak. Ó! A temetőben nem látszottak a csillagok. Ja, lesznek olyan területek, amik nem engedik, hogy megnézd a csillagokat például. Ez biztos fontos lesz. Ott van, ott van! Ott van a szandál, csillag, hát flip-flop, papucs szandáltak, mint egy csillagkép, yeah! És ezt így meg fogja mindig mutatni? Hogyha találsz egy csillagképet, amit így összeköti vonalakkal, vagy csak megmutatják most. Na. Nagyjából ennyi a videó. And also some of the updates to the CLERIC, as well as you can see there's some UI here between the icons and the minimap, as well as the targeting and party. Jó, a térképet nem is figyeltem, pedig az is jól néz ki. Mindenről várják a visszajelzést. Lehetne egy kicsit sötétebb éjjel, nem? Nem sokkal, de egy kicsivel lehetne. Hát szerintem nem lesz unalmas a hílelés. Vagy szerinted nem nézett ki unalmasnak? Az a... mi volt az contraption, az tök jó ötlet. Felbuffolja magát, aztán lő egy nagyot. Vagy hílel egy nagyot. Megint elmondja, hogy ez folyamatban van, nem végleges állapot. So I hope you guys enjoyed. Trad, Keenan, thank you for joining us. That was super fun, and I'm surprised we actually didn't die. Azt mondja, meglepő, hogy nem haltunk meg. Thanks for having us. Yes, we'll see you guys back on stream. Na, nekem ez tetszett. Tetszett. Úgy látványilag is, meg úgy... feelingre is nem tűnik unalmasnak a hílelés. Na, azt mondod, hogy jónak néz ki. És meg volt a papucs csillagkép. Honestly, I remembered that happened when we were recording it, and then when it happened on the stream, I looked on my computer and I was like, jónak tűnik a dolog. Meg, igen. És nem is akadtak, meg nem is volt ilyen akadozás, hogy ilyesmi, még amikor sok volt a mob, meg sok volt az effekt, akkor sem, nem? Legalábbis nekem nem tűnt fel, hogy akadt volna, bár próbáltam mindent egyszerre figyelni, de szerintem nem volt akadozás, hogy ilyesmi. Obviously, I think we prefaced this, and we said it multiple times, and even Steven said it in the video. Even Steven. That this is a work in progress. Ja, most megint a stream viszont akadozik náluk. Hello! Ja, hát persze nyilván. De most már nem izét használnak. 1080-as T-t, hanem jobban. Szóval most megint elmondják, hogy az egész az nem végleges állapot, hanem work in progress, nem tudok beszélni. És várják a visszajelzéseket. Ja, többen mondták, hogy nem, hogy kijebb kéne húzni a kamerát, de ő is kintről szokolt, csak most jobban meg akartam mutatni. Igen, azt hiszem. De valószínűleg ez nem az volt. Szerintem ez annál már jobb volt. Present you guys with these monthly updates is because we want your feedback on things like I saw a lot of commentary about the nighttime and how dark exactly nighttime should be. Kommentekben megjegyezték azt is, hogy milyen sötétnek kéne lenni éjjel. Accommodates different types of games, different genres, different mechanics. In more survival oriented games, ugye a túlélő játékokban nyilván sötétebb lesz. MMO-ban meg nyilván nem lesz annyira sötét, de azért egy picit lehetne sötétebb, nem? De. But when you think about an MMORPG and you think about the types of player numbers and player azért egy kicsit legyen sötétebb szerintem, ne olyan, mint nappal egy izével. Right? That needs to, you need to be able to accommodate those types of visibility lines and those. Tehát ugye meg kell felelni bizonyos láthatósági követelményeknek éjjel is, az oké. Azért egy picit lehetne sötétebb.
Ez még beleférne. Szerintem. És a kicsit túlzált. Ez az a légiós sisak, az római is, nem is tudom mi volt csak nem piros a tollazat rajta, hanem sárga, vagy fehér, vagy mit tudom én ez. De ez annak ahhoz hasonlít legalábbis. Volt egy ilyen nagyon zárt sisakos skin csomag. Ilyen római légiós. So this is something that, design has gone back and forth on over the course of the last year or so with regards to whether or not we should have a sit function that actually increases the mana regen. Legyen olyan ilyen leülés dolog, amitől gyorsabban jön vissza a manád. Igen, ez egy ilyen klasszikus MMO vonás, ami mostában már nincs. Általában. And one thing I just want to note is I traditionally play or have played a tank. Not usually. I mean, I played like a tank healer a lot of times. So that's why you saw me pulling a lot. And I apologize for that. Hogy általában tankot játszik, és azért húzott sokat. Child safety leash on me as the healer. Nem rakták gyerekzára alá, mint healert. Mondta, hogy túlélő játékokban van ilyen fákás rendszer, de nem nagyon akarnak ilyesmi. Mondta is. All right. Is it okay if I grab some extra questions? Nekem ez tetszett. And one last thing is this will be up on YouTube right after the stream. Ja, ezt a stream után fel is rakják 4K-ban a YouTube-ra, szóval azt mindenképpen meg kell majd nézni megint, mert nem volt olyan jó minősége a streamnek. Ja, Santa, hello. For sure. We can only upload or we can only have so high of bit rate. They like cap us, so. Ja, mondják is, hogy ugye a Twitch az csak bizonyos szintig engedélyezi a feltöltést bizonyos minőségben, úgyhogy itt nyilván sokkal rosszabbul néz ki az egész, mint a 4K-s videóban fog a YouTube-on. Yes, actually, we are moving over to 5.1. Ó, januárban befejezik az 5.1-esre való, mármint az Unreal Engine 5.1-re való átállást, ami tudjátok, hogy mit jelent? Ami azt jelenti, hogy tök jók lesznek a fák. Yeah! Most arról fog beszélni, hogy hogyan fognak együttműködni a class skillek ezzel a staggering-el meg aztán status condition that can be applied through certain skills. Tehát ezt a staggeringet, ezt bizonyos skillekkel lehet rátenni a mobokra. És minden klassznak lesznek olyan státusz effektjei, amiket különböző széles körülön lehet alkalmazni, és ezeknek lesznek szintjei, és átalakulhatnak magasabb szintűvé. Tehát például a CLERIC-nél 15-ös szinten ugye leteszi azt az AOE-t, ugye rájuk rakja ezt a staggered condition-t mobokra, viszont hogyha már van rajtuk egy staggered condition, amit ugye itt a ranger rakott rá, akkor az helyett stun kerül rájuk. Na, látod? Tehát az előbb, amikor nem sikerült, akkor elnyomta a ranger a cuccát, de viszont mire ő rárakta, addigra a ranger már lejött, és azért lett staggered, nem pedig stunned. Mert a stunned az a tier 2, a staggered az meg a tier 1. Az volt a kérdés, hogy kitörő választottak eddig rá. Mármint mire? 10.000 fa egyben, így van, így van. Mire, milyen kérdésről mondod? Most mondta az előbb, hogy januárra átállnak arra, most mondta az előbb az elején. Januárra befejezik az átállást az 5.1-re. Bocsánat, januárban, bocsánat. Generally, status conditions will apply to all creature and player types. There are, of course, ezek az effektek minden játékosra meg lényre hatnak majd.
Hát eddig adtak, csak de most mondta, úgyhogy most akkor nem tért ki. Ja. Hát nyilván az hülyeség lenne nem átállni rá. And a follow-up to that, will those things stack? So if I'm, stackelnek-e ezek az effektek? Certain effect on something, and someone else is also a fighter and puts that effect on, do those things now stack? It depends. There's unique rules with regards Egyedi szabályok vannak erre, hogy hogyan stackelnek, attól függően, hogy milyen típusú sebzés, vagy cucc. Nem biztos, hogy minden stackelődik, de van, ami például meghosszabbítja az idejét esetleg a hatásnak. And that certain types of status conditions share certain diminishing return groupings, so that obviously és egy bizonyos szint után nyilván nem lesz akkora hatása az egésznek, mint ha nem lenne rajta olyan sok. Úgyhogy lesznek ilyen korlátozó szabályok rajta, de ja. Hát az valószínűleg egy komolyabb famodell elkészítését. Hát az, hogy csak egyfélét kell csinálni. Látod, itt néztünk az új 5-ös, az 5.1-es videót? You might be rooted in place. So for example, the AoE ability has a lot going on. It has damage ticking over time. It is an area of effect. It also has a status condition. Tehát nem kell 5 féle ezért megcsinálni hozzá, hanem a nanitok miatt megcsinálod egyszer, és akkor automatikusan, dinamikusan változik, hogy mennyit használ. Mennyi, mit tudom, poligonból épül fel, vagy fogalmam sincs. Nem vagyok programozó, de ott csak egyféle kell, nem 5 féle. Te látod az 5.1-es videót? Azt is felraktam nem is tudom, melyik izénél néztük, azt hiszem a fórum szemlésnél. Nem kell 5 féle loadot használnia, tehát hogy minél közelebb érsz, annál részletesebb legyen a fa, hanem a nanitok miatt van egyféle fa, és akkor tehát tök mindegy, hogy távolabb mész, vagy közelebb, azok így dinamikusan változnak, tehát igazából az átmenet is sokkal simább, meg minden. Ha megnézed azt a videót, akkor látszik, most úgyis hülyén tudom elmondani, mert mondom, nem vagyok programozó sajnos. De simán látszik. Jobb lesz tőle az FPS, nem terheli meg annyira a rendszert, meg hát nem kell annyit dolgozni vele. Ja. Jó videó egyébként, tök jókat csinál az 5.1-es update. I have a funny story. In Lineage 2, I used to play a zombie. I used to play a zombie. I used to play. Az mondja, a lány és 2-ben zombit szoktam játszani. Bishop szokott lenni a lány és 2-ben, és volt egy olyan képessége, hogy Restore Life. És volt egy raid boss, ami több órába került legyőzni, és bejutott a területére, és már 4 órája harcoltak ezzel a bosszal, és véletlenül rányomta ezt a Restore Life-ot a bossra, és visszarakta 70%-ra. Piki. But you know what? They did it to us first. But regardless, it's just that type of mechanic just doesn't really, make sense. Vagy egy másik csapatnak nyomta vissza. Hát egy másik csapatnak nyomta vissza, ha 4 órája harcoltak, és visszanyomtak neki 70%-ra. But yeah, Na mindegy. there were definitely people who didn't like it and some people who did want it. So I just wanted to clarify to folks. And then the next thing is Trindamir would like to know whether you'd be able to heal yourself as like other archetypes. Hílelheted magadat is, mint a többieket, tehát hílelte is magát, szóval azt látszod. No one is going to fill the role of a primary healer other than the healer archetype. Tehát csak a healer lesz elsődleges healer, de lesznek olyan másodlagos klassz opciók, amikkel néhány bizonyos szintig tudsz majd healelni.
És ez inkább főleg, tehát a másodlagos hírek főleg saját magadra fognak hatni. Tehát aki hírelni akarja a többieket, annak nagyjából hírelnek kell lennie. A másodlagos klasszok nem fognak annyit adni, hogy a csapatot kihíreld. Elvileg. Now, obviously, to that question, yes, there's going to be plenty of options when it comes to showcasing player nameplates. You can resize all the UI elements that you see on screen. Minden új elemet át lehet majd alakítani, meg átméretezni, meg stb. Select party nameplate, raid nameplate, specialization, showing the neveket is át lehet majd, meg hogy mit mutasson, meg hol mutassa a HP-t, csíkot, meg stb. Mindent be lehet állítani majd. Az igazán Leech típusú gyógyulás lesz nem tudom. Necrónál esetleg? Vagy lesz Necro? Annál esetleg talán, nem? It, along with other classes, will have certain types of self buffs and party buffs. Obviously, ugye lesznek saját buffok, meg party buffok. That's available there. There will be a number of them, but not as much as obviously level 50, where our maximum buff bar. Ugye nyilván minél magasabb szintű, vagy annál több. Particular character at one time. That includes things like songs, stories, and dances from the bard. Például a bárd dalok, meg bárd táncok, meg stb. Is. A bárd is érdekes lesz. Az is kérdés, hogy akkor az Necro-nak CLERIC egy szuper opció lesz. Hát ez egy jó kérdés. Ez egy jó kérdés. Összereztünk egy Necrot, meg egy CLERIC-et, akkor mi lesz? Nem tudom. Megnézzük. Megnézzük az Alpha 2-ben, hogy mi történik. Majd ha már elérhető a Necro. Utilize a separate energy mechanic. If you guys have thoughts on stamina usage, it is something that we are going to be actively testing. Make sure you guys leave commentary. Nem tudom, meglátjuk. Jó kérdés, Santa, mindenki ezt szeretné tudni. Valamikor jövőre. And then Vintali wants to know, it seems like the enemy health and difficulty that was seen, or that they've seen so far in all of our dev updates. Micsoda hármas chain volt ez. Wondering if we are going to be kind of working out the balancing for these encounters. Előbb lesz, mint utóbb. They would expect it to be a little bit more dangerous. Reméljük. Én azt mondom, hogy tavasz vége, nyár eleje, kb. Ne, egyáltalán nem késtedne. Is not meant to showcase kind of balancing from an engagement or encounter perspective. Obviously, we do a finger in the wind kind of balance pass, but a lot of that stuff from our encounters team doesn't get done until populations are kind of in place and those encounter designs get a little bit more time to bake. So stand by on that for Alpha 2 as we get a little bit deeper into the testing to get touched up. But az ilyen questek nehézsége, meg hasonlók, meg az ilyen harcok nehézsége, majd az tesztek alatt lesz belőve, de arra lehet számítani, hogy inkább nehezebb lesz, mint könnyebb. Tehát AFK harc az itt nagyon lesz. Hogy ugye az 5 fős csapatból 2 AFK-zik, az úgy nem lesz igazán valid. That's the desire. Kat has done a phenomenal job so far with the sound design. As I saw a lot of commentary about it during the video and the previous videos. Some of the casting abilities will have néhány varázslatnak lesznek ilyen szóbeli elemei, de még nincs benne. Mármint hangeffektje, vagy ilyesmi. Egy kántálás. Az Alpha 2 első pályátítok szerint a folyamatos biztos, persze, meg hát leállás, meg maintenance, meg ilyenek. Hogyne, hát ez alap. Amire folyamatos lesz az Alpha 2, mert ugye az lesz, addigra eltelik több hónap. Szóval ez nem fog így pöcre menni első nap. Ez minden, tehát egyértelmű. Törlés, rollback, maintenance leállás, most elindulunk, aztán mégse, eltelik holnapra, kihagyunk 3 napot, tehát minden ilyesmi lesz. Berserker would like to know, are there going to be different light levels tied to time of day / environment or moons, etc.? So I guess like different, I'm not sure exactly what they mean by that. Hát ez teszt lesz, ilyen lehet számítani, mert ugye tesztről van szó valóban.
you know, generally you can see here that the lighting levels, you know, are pretty consistent. That is from a game mechanic perspective. Of Nagyjából course, the egyforma visual setting a changes. The fény type of szint, lighting you're seeing here changes based on night and day. de ugye And éjszaka that's, I nappal think, related változik, to the first thing I brought up, which is what we want commentary back on, is és ugye ez you know, kapcsolódik ahhoz, amit what mondod, is hogy the level of luminosity milyen that's sötét legyen desired éjjel. when it comes to MMORPG open world gameplay. Not talking about De specific points sosem and lesz olyan clicks like sötét, mint egy dungeons túlélő and játékban, az towers, biztos. locations where we can restrict that Tehát level lesz lighting éjszaka to something a hatás, bit darker, de but the túl general sötét open sosem world lesz, mert ugye meg kell outside felelniük experience, bizonyos that's something where it's láthatósági possible for a feltételeknek, lot of players to kind de of converge az én in a érzésem particular szerint location. még It would be ráférne really egy-két odd szint if the sötétség, de night cycle included meglátjuk majd, hogy mit hoznak össze. decrease in visibility, and you're running into those types of environments. That's something a bit more reminiscent of survival styled games. So leave your commentary on what you've enjoyed about that, what you know want to see in Ashes of Creation, or De hát nyilván erről is lehet visszajelzést adni, those types of settings. és én nem hiszem, hogy ez ilyen PG-12-es játék lesz, hogy mik szoktak még lenni. Yes, so Nem hinném, hogy nagyon. as you could see, with the sky, some of those Szerintem legalább 16-os lesz. different positions, they do hogy rotate is tök and mindegy. change throughout the night. That is the intent for them, and of course they have wide application across a Hát, number of systems, biztos, hogy nem lesz ilyen that are relevant, gorefest, including story and de narrative, arra azt sem and the hiszem, hogy mondjuk acquisition of zöld certain types tudsz of fog things. fröcsögni, hogyha fröcsög valami, szóval Andrew Guy wants to know, nem, does nem hinném. nighttime boost power of undead? Ó, éjszaka erősebbek-e a zombik? Bizonyos lények máshogy viselkednek éjjel, mint nappal, olyan lesz, de ez képességekre is hathat akár, vagy a buffokra is hathat akár. Ezt majd ki kell tapasztalni. Ho-ho. There's a lot of questions. I know we could sit here and answer a Sok a million, kérdés, but those are the ones that I saw most de frequently. most így and ezeket látta, we've úgyhogy gathered for this time frame. We know that if you have follow-up erről questions, ennyi? Most you know nyitott where to kérdés find jön? us. But of course, we do have 2 threads that are going up on our forums. If you want to go check that out. De a fórumon ugye megint fent And, lesz one will a be topik, about the és cleric akkor and weapon majd updates, and the lehet other one will be the day-to-day visszajelzéseket adni, meg cycles olvasgatni, meg constellation. So beszélni please róla. send us your feedback over there. There's little prompts, but you don't have to necessarily follow those. You can just give us all your thoughts on those. We'll be consolidating feedback reports on those. I think the due date on there Szerintem tök, is meg listed így as jobb well. volt So a please get your feedback in as quickly as possible. ugye a It's Rangert, super meg handy for us so that we a can Fightert then is úgy relay mutatta that be, back hogy to the developers szólóban and make volt, de sure szerintem that, így csapatban we're jobban bemutat. incorporating Jó, mondjuk hát a Healen developers nyilván and the egyedül azért making furcsa sure, lenne, de and usually we find that lehet, we're hogy on the same page as y'all, so that's reassuring. hát ja, tudja franc. By the way, I just want to DPS jobban lehet bemutatni, szólóban lehet, de Mike Vecchio. ez így, ez így Mike Vecchio is jobban awesome. nézett ki a csapattal. He made this Jé, ez meg really mi? cool. No, it's a troll sitting on top of a particular type of skull. Mm, In I know. celebration Egy of the Küklops cemetery koponyán ül and egy troll. undead, video today, and it has this little guy for Christmas and his That's so cute little hat. cute. The joyous artillery sitting on a Lol. cyclops skull. All he needs is some fireworks. Az a kis petizé, It's so amit cool, lehetett I love egyszer. it. That Petskin, is sick. Nesmanó izé. It's I so want good. one. I know. But of course we have more. There's more. So we're gonna go through the character stuff. Obviously Itt volt a buzogány pajzs, ugye tényleg ezt használta, csak láncsát nem. A láncsát megnézném azért, hogy működik. Ezt használta, ezt a buzogányt, meg ilyen pajzsot az előbb. Van egy másik verzió is. De nem, ez volt a játékban tényleg. Yeah, and these obviously you can see by the quality of these types of weapons, these are relatively lower level. Ugye ezek These are magasabb some of the szintűek. earliest types of weapons and or gear that you can acquire. Golfest nem is within kell, Ashes of azért csonti Creation. baj, But they ja. look oh so cool. Yeah. And Meglátjuk. then we've got, you know, we showed you the bandit slaver. Now we got a little goblin slaver. So this is kind of a work in progress. This is the model. And then, bam. Looks Yes. awesome. De jó. So let me tell you a little bit of history / context for this particular goblin slaver. One of the starting Goblin areas in rabszolga Ashes of Creation is the mester. old Aelan capital city, which I believe we started in our campaign for Extra Life.
Ugye az emberbirodalom fővárosában kezdték például az Extra Life-os kampányt is. És lesznek olyan sztori vonalak, mikor bejönnek ezek a rabszolgatartók, és lesznek olyan esetek, amikor ezek nem megölnek, hanem elfognak és ketrecbe zárnak. LOL. Ez mondjuk elég egyedi dolog lenne, hogy elkap a goblin izé, aztán bezár egy ketrecbe, mint rabszolg, és el akar adni rabszolgának. Én most is jó bizonyosan volt ez a... igen. Olyan elvileg lesz. Ó, itt a zombi varázsló, vagy mi? Egyik csizmáját elhagyta. Ez egy leech. Ez nem egy leech, nem? Ez nem egy leech, ez csak egy sima ilyen zombi szé, nem? Vagy? Ráfér már az, hogy leech, szerinted? Hát, mert varázsló. Ez volt az a szkolár, nem? Hát aztán lehet, hogy leech. Mondjuk ahhoz túl korporális, nem, hogy leech legyen. Ugye a franc, mindegy, eléggé impresszíven néz ki. Elhagyta az egyik csizmáját. Jaj, ez olyan cuki. Ezt megvettem, ezt nem vettem meg szerintem. A kis izék is. Pet izé volt, azt hiszem. Pet skin. Jók azok a kék csíkok rajta. Egy szarú kecske, vagy bárány, vagy akármi is ez. That's how we create our. I thought it was. We said that was like the equivalent of gunpowder, or for the. Oh yeah, that's what it was. It was the tears of the nymph or the nymph. Wait, what is it? Nymph? I don't know how. It's NYTH. Nymph. You guys made it. I don't know. What did I say? I said nymph. It was before my times. And then this one's super duper. Oh, and just real quick, what I would love for the NIF to have, if possible, on the animation side. Okay, animators. Goats, yes, animators. The goats that when you scare them, their legs lock up and they fall over. If that was szeretné, hogyha egy ilyet megijesztesz, akkor így kiakad a lába és így elterül. Tudjátok, vannak azok a kis kecskék, akik megijesztik, akkor így elmerevednek, aztán puff eldőlnek. Ez mi? Azt a micsoda izé van valami szektás. Micsoda tetka van a hátán, az anyja. De menő. Azt rohadt. Ezek a fegyvere? Ilyen kriszkés. Honnan jönnek ezek a szektások? Ez nagyon durva. Azt a mindenit. Hát ez nagyon menő. Ezek azután jelennek meg néhány hónappal, hogy az első telepesek visszatértek Verrára. De jól néz ki. They were difficult. There were struggles with the food supplies. There were a little bit of mutinies that occurred. There were certain artifacts that were found by some of these. Hát komolyan belépek ebbe a szektába már csak az outfit miatt, de durva. Igen, egy arc, jól láttam, egy női arc. De az egész teste tele van tetoválva. De ez rohadt jól néz ki. Elvileg egy valami nőnek az arca, vagy istennő, vagy nem tudom milyen. De durva. Lesznek ehhez kapcsolódó sztorik, meg minden. De várjál, a melkosán is ilyen van, csak ott be van csukva a szeme. De durva. Hát ez baromi jól néz ki. Ez ott a legjobb modell. Okay. I think we can get through them. Még van 10 perc? Rapid response. I don't think you could do that. I will try. I did a bunch of. I was kind of rapid about the questions after the video. Ez egy NPC volt. I'm just kidding. Okay, we have T
Tyranthraxis over on the forums asked about lore. Are there any details about the to-be Varen gods influence in our gameplay that you can share with or hint at? Mi hatással lesznek a Vera istenek a játéknak? Hát ez lore, erről nem fog beszélni. Nem beszél semmit a lore-ról, csak a minimális dolgokat, amiket eddig megtudtunk, nem sok. Nem akarja lelőni a poénokat, szóval nem beszél a lore-ról, hiába vannak ilyen kérdések. Nekit érdekel, de hát nem. A történet fontos részei lesznek, az biztos. Megvannak a saját céljaik. Úgyhogy találkozni fogunk velük, az biztos. Ja, mindenki akarja, csak felfedezni, mint hogy megmondják. Nova Chrono wants to know about large-scale combat. Have you given any thought towards adding debuff protection, such as tömeges harcoknál stuns for some seconds after having been stunned during a siege battle? Gondoltak erre, hogy lesz valami debuff védelem? Például ostromoknál. Ja, lesz persze. When it comes to status conditions, the ability to apply certain passive resistance to status conditions. Tehát mondjuk minél több stun kerül rád, annál kevésbé hat. You get an increased resistance against those, and that scales. Annál ellenállóbb leszel. If by chance you do get stunned maybe a couple of times, párszor lesztánolnak. Excuse me. It would be near impossible to stun you for egy idő után, time, right? Harmadszorra vagy negyedszerre már nem tudnak majd stánolni szinte. Egy ideig persze nyilván. Tehát ilyen nem lesz, hogy stánlok, aztán nem csinál semmit. Igen, ez direkt erre van. Azt mondja, ez nem jó, meg még annak se jó, aki csinálja. Szóval ilyen nem nagyon lesz, mert kettőt még rádnyom esetleg, ha éppen úgy van, de harmadikra már valószínűleg nem fog sikerülni, hogy hasson. Vagy negyedikre. Legalábbis nem annyira biztos. Vagy egyáltalán nem egy idő után, szóval. Az a hol tök olyan, mint a Final Fantasy 14-ben. Tudnak elég XP gyűjteni azok, akik a tengeren töltik a napjaikat majd? Azt mondják, hogy aki azt írta, hogy tök jó dolog stánlokolni valakit, csak hogyha a másik oldalán vagy, akkor annyira már nem jó. Adott valláshoz kapcsolódó Isten meg fog jelenni a játékban, amikor vallási játékosát lehet idézni. Az biztos, hogy lesz ugye egy csomóféle vallás, és azokban lehet majd így fejlődni, úgyhogy akár simán benne van. Meg hát ugye mondta, hogy aktív szerepet játszanak majd az istenek, szóval lehet, hogy akár meg is jelennek majd. Ki tudja. Szerintem simán lehet. Csak hát erről nulla infónk lesz a játék. Nem fognak a lót lelőni, csak olyan minimális dolgokat, szóval. And that content, when completed, will give its contribution to a nearby node. Ugye a tengeri questelés, meg stb. Is fejleszti a közeli nódot, szóval aki tengeren csinálja a dolgait, csak az is hozzájárulhat a nódok fejlődéséhez. Ha valaki fogadó tulajdonos akar lenni, but in addition, you can get certain types of itemization rewards depending on the number of patrons that you serve. You can also reap akkor különböző jutalmat kaphatsz azok alapján, hogy hány játékos szolgálsz ki. Hozzá lehet férni különböző receptekhez, az alapján, hogy milyen népszerű a kocsmád.
Vagy fogadód. Wow. Ingyen sör, borra való. Which game systems do you think present the biggest challenge to the Intrepid team in regards to melyik játékrendszert a legnagyobb kihívás megcsinálni, vagy kiegyensúlyozni? I guess it depends on the type of challenge we're talking about. Attól, hogy milyen kihívásról beszélünk. I think one of the challenges that is always going to accompany any multiplayer game mindenféle is going to be optimization around network layers and the ability to dolgot host a large number of concurrent multiplayers in a hálózati kód jelent nagy kihívást, ugye, hogy azt tudják rendesen optimalizálni. Ugye ez nagyon fontos nyilván. Especially if you want a world where you're not doing instances. Right, yeah. Főleg, hogyha nem instázott világban vagy. And then obviously when you're talking about MMORPG development, in order to create a compelling environment and to create a compelling world, you really have to have a lot of content. Ugye sok tartalom is kell. In the form of our large class selection, the ability creation pipeline, all the creatures meg ugye sok eleme van, klasszok, képességek, NPC, történet, különböző szálak, amik összefutnak. The ideation phase into the GDD, into the functional design pass, meg egyes dolgok, amik más dolgokhoz vezetnek, stb. Meg kell tervezni. There's a lot that needs to be done from a content generation perspective, and I'm just not talking about like storylines and quests and narrative. I'm talking about everything that you're seeing, from the armor sets to the creatures to the abilities to the visual effects to the animation képességek, páncélok, felszerelések, világ, you know, there's a lot of stuff that has to get done to create a compelling and immersive environment. Minden kell ahhoz, hogy ilyen hihető, meg izgalmas világ legyen. És ugye ők úgy csinálják, hogy lássuk a lépéseket a készítése közben. When it comes to MMORPGs, I would say those are probably the two biggest challenges that any development faces. Yeah. It's very interesting to be in a development phase where you're still working on creating things and you're showcasing it at the same time. Right. It's kind of nagyon érdekes úgy dolgozni valamin, hogy közben meg is mutatják. Ja, hát ez nem elég furcsa lehet. Van előnye és meg hátránya is, de hát ezt már többször kibeszéltük. Our next question here is from Jalan, and he wants to know about player death loot tables. Given that you drop processed goods when you die, and alchemy and cooking are now in the processing category, does that mean when you die you drop food, potions, beverages, etc.? Főzés nincs a feldolgozó szakmák között, tehát ez azt jelenti, hogy amikor meghalsz, akkor potikat meg kaját nem dobálsz el, mert ugye csak alapanyagot dobálsz el. That is an item that's protected within your inventory. So food, dishes, and those types of buff items, the potions, those do not drop on death. Na, ez jó. Potikat meg kaját nem dobunk el például. We have a question from Kastai, and they want to know about musical instruments. Bards will have the ability to play musical instruments, ja, bárdok zenélhetnek majd? Csak ők zenélhetnek majd, vagy más használhat fegyvereket, hangszereket különböző pihenőidőben, vagy ilyesmi? A system of instrument usage that accompanies ez majd ilyen zenerendszer, vagyis hát hangszerrendszer? A non-particular archetype requirement, right? So obviously bards have the ability to play certain dances and songs, and those confer buffs to their party members. But also bárdok tudnak majd buffolni, meg stb. Egy ilyen szerepjátékos, meg egyéb szempontból még nem dolgoztak ilyesmin, de szeretne. Az jó lenne, mondjuk a lótróban tök jó volt, ezt úgy bírtam. We're going to wrap up today's stream. Kiálltunk a városba, aztán zenéltünk. We hope that you enjoyed it and that you have a lot to talk about in the month to come. And of course, we will be having a December update. So we hope to see you all next month with some goodies from that. Decemberi head on over to our forums. Update is lesz még ugye már majd. Forums.ashesofcreation.com. We have 2 threads that are up already in regards to this because we wanted to
have the cleric and the weapon stuff as one thread and the other one for the day-night cycle and constellations. So please give us your feedback. I saw a lot of people having opinions. So if you got opinions, szóval fórumra mehetnek a vélemények. Megint csak elmondja. That is why we do these streams. Give us your opinion. Ezért vannak a streamek, hogy elmondjuk a véleményünket. On the YouTube video that comes after this, the Twitters, the Googles, no, I'm just kidding, our forums and our Reddit, because it's very important, and community collects all that feedback and presents it to the development team. They're amazing. They go through every single comment that y'all put in there. So respect to Roshan and Evaknar for all the work they do on that front. And of course, Peter on the social media side, kicking major butt. So thank you to those guys. And of course, our Wardens in the Wild cosmetics will be swapping over on December 14th at 11 a.m. Pacific. So if you're interested in those, megint elmondja, hogy a Steam csomag az 14-én fog váltani. Really cool creatures and things that you'll see in the world. That's what they're for, is for our development team to design and esetleg valakit érdekel a thank you all for Bocsári Jól 2. Thank you, Stephen, for your time. I know stílus. your back-to-back meetings. We hope that you all stay safe and healthy. The video for the little segment that we had will be up on YouTube today. Videó pedig fenn lesz még nem sokára majd a YouTube-on. So we hope that you'll check them out. And of course, if you check this out on Saturday when it's uploaded, and leave a comment and subscribe to us on YouTube, you could be spotlighted. Your comment could be spotlighted in our next development update. So be sure to follow us on all the places. The VOD also for this will be available immediately as soon as we end our stream on Twitch. So follow us on Twitch, YouTube, Twitter, Facebook, Kövessétek mindenhol. Snapchat, az utcán, ahogy szoktam mondani, a Zsolt. Ashes of Creation, we're everywhere. We are interacting with people in all the places. We hope to see you. And of course, hang out with us over on Discord, where we can kind of interact on a little bit more of a back and forth basis. And we'll see you all next month for a little wintry development. Azt mondja, következő hónapban találkozunk, de majd decemberben, úgyhogy az még ebben az hónapban lesz. No. Na, jó volt ez. Jó volt a CLERIC. Hát igen, ugye múltkor sem volt semmi ötletünk arra, hogy most mit hozhatnak. Aztán azért csak hoztak valamit, szóval ebből még bármi lehet 2 hét múlva. Nagyjából. Nekem tetszett. Jó volt a CLERIC. Tetszik. Ja. Hát itt most nem húznám nagyon a számot, hogyha az kellene, hogy mit tudom én, healelnem kellene. Meg hát az éjszakai ég volt, meg minden az is jól nézett ki. Attól függetlenül, hogy az éjszaka lehetne egy picit sötétebb szerintem még mindig, de... Jó volt ez. Szerintem is. Jó. Hát reméljük, hogy a következő az legalább jó lesz. Majd 4K-ban az évben megnézem, mert tényleg ez a streames, Twitch-es minőséges sajnos nem olyan jó. Úgyhogy lehet, hogy ott jobban látszik majd a buff meg minden. Esetleg. No, hát köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Aztán várjuk, hogy mikor tudjuk ezt élesben is kipróbálni végre. Remélhetőleg. Remélhetőleg tavasz vége nyár eleje az már az lesz, hogy ki lehet próbálni, reméljük, majd meglátjuk. No, akkor köszönöm szépen még egyszer, itt voltak, és akkor holnap elvileg jövő volt valamivel, remélem. Vasárnap meg elvileg D&D-zünk majd. SZ-es content legközelebb, vagy fórum szemle lesz, hogyha lesz új dev discussion, vagy ugye az új skin csomag. Meg majd ugye hát a következő havi stream nyilván. És hát a következő hivatalos stream. No, pihenjetek jól. Nézzétek meg ti is 4K-ban is videót. És gyertek legközelebb is. Sziasztok!